Na, sziasztok, én Anid vagyok, ő pedig Medula. Úgy döntöttünk, csinálunk egy ilyen surreal sorozatot. Na, hát akkor kezdjük is el. Ágyat majd tudunk csinálni. Kezdett tudtunk, adtunk magunknak ásót, az igaz hamar eltörik. Vassákányt a vassákány bányászni. Ennivalót azt azért vettem magamnak, meg barátaimnak is, hogy tudjunk majd enni építkezés során, mert ha jön a építkezni kell, és akkor majd nem lesz ennivaló, meg jönnek a zombik is, meg minden. Igen. Na, akkor vedd ki onnan a dolgaidat, én már kiszedtem. Azért van mindenből 3, mert később jönni fog barátunk, az pedig Shadow lesz. Majd ő is csatlakozni fog hozzánk. De nem akar, úgy. Most visszaraktad? De szerencsétlen vagy. Nem, a tiéd, Shadow-ét már kivettem. Nos, hát akkor keresünk egy szimpatikus helyet. Megengedem, válasz te. Én addig emelk ennivalóért, vagy ágyért. Úgy, ahogy én. Így, né. Nem hasz meg. Ne fuss. Benne vagyok a földbe megint.